Szevasz, spanom, grubi mubi, mi a helyzet, mi a stájsz? Szevasz. Na, hogy nem akarlak sürgetni vagy ilyesmi, de hogy látod kb. Mikor érsz ide? Figyelj, neked honnan is van meg a számom? Klasszik, grubi. Figyelj, az van, hogy itt a stáb, és beálltunk már az első képre. Ja, te vagy a bungur. Ja, klipforgatás. Ugye nem rám vártok. Ja nem. Itt vagyunk két és fél órája itt vagyunk, de ráérünk tulajdonképpen. Figyelj, az van, hogy én most úton vagyok Debrecenbe, sorry, ne haragudj, már itt ülök a vonaton. De hogy te akkor nem is jössz? Bocs, nem, megoldjátok, nem? Hát meg, csak vágod itt az egész stáb már, meg minden. Aha, figyelj, most ne arra, hogy vezetek, le kell raknom, de sok sikert a kliphez, bongyor. Ciao. Semmi gond. Cső, spanom. Skacok, tudtok valami színészeket? Vagy 200 méter a féktávom, de én nem bánom, mert hogy én nálam csak a gáz a lényeg, és a rémálmom, hogy a pályán még egy csik a téblából, hogyha hátra nézne, talán látna végre, aki százzal lézik, inkább sétáljon. Mi lenne, ha nem jönnél a seggembe? Hova sietsz faszfej a West Endbe? Akció van, amekibe eszedbe, a Big Mac égesse a pofád gennyesre. Villogja szaroddal, te vakarék, te. Én nem megyek félre, mert csak azért se. Tanulj türelmet, hát ha hazaérsz, te a Verdáddal, azzal a buzi babakékkel. Jobb láb Schumacher, bal láb Vettel, említsi flow, jogosítvány nem kell. Rendszám, ne rabolsáv a tender, csak én és a gang itt más ma nem nyer. Menj már az anyádba, ember, tartozol minden drága perccel, csak a szegény legény lazsálhat, nem én, úgyhogy jobbról előzök, a máshogy nem megy. Valaki begőzölt, a leállósávban előzöl. Először azt hittem, csak szarul vezetsz vagy menőzöl. De látom a nyolc elemi belőled előtört. A rendszámod megvan, megírja a telex. Gyere, mehetsz, lefotóznak faszi. Remélem a képen nevetsz. Lassam, olyan hülye fejed van-e, amilyen hülyén vezetsz. A csimpánzok olyan hierarchikus falkában élnek, ahol szinte nap mint nap meg kell küzdeniük egymással a már kivívott helyeikért. Az alfahím rangjának megvédése érdekében gyakran fitoktatja erejét ágak cibálásával és eszemen toporgással. Düki törései során jóval hatalmasabbnak és erőteljesebbnek tűnik, mint amilyen valójában. Ajó! Büdös! Tetves! Gecis! Rohadt! Ragadt! Kurva anyád! Nem a tiéd! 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 Ajó! Kurva anyád! Nem a tiéd! A tiéd! A tiéd! A tiéd! Az enyém! A tiéd! A tiéd! A tiéd! Csak a lovat adom alád. Kurva sokat értél, baszom aszád. 220-szal a jippel, plusz benzinnel, de ugyanannál a piros, te baszod anyád. Ja, hogy kanyarod, csezd meg. Bárcsak létezne valami, amivel ezt jelzed. De megint itt vagyok előtted, F1. Mi van seggfej, taposod, de nem megy. Az autóban baba van, negye meg. Lefogadom, hogy ő is eme beteg. Pusztuljanak a degenerált egyedek. Úgyhogy te is dögölj meg a köcsök gyereked. És ott leszek a temetéseden. Aztán ott leszek a feleségeden. Úgyhogy ha ennyire sürgető, még dodgem, tetető, itt egy büntető fék. Szétbassz az ideg, neki megy el, keci. Most a féket a lábon végleg elengedi. Minek él ez a barom, minek vezet gecit. Most már tényleg a faszomat is beveheti. Már nem érdekel, hogyha én is ugyanúgy végzem. Kivéreztetem és tudtuk végig is nézem. Azt érzem, hogy ennyire még sohasem értem. A szélvédő törik és az aszfalt téged áll.